Plackvi János, emberszabás. Hamuból. Mióta készülök, hogy elmondjam neked, hányféle egybeszűrt mintázat fénye, viszfénye vagy te bennem. Tükrödőződésekkel, falevelek sárga tenyereivel, táncoló vízilények zsibongásával teleszórt, felszínű patak, melynek tarkasága elemezhetetlen. Jó, nem is elemzésre teremtetett. Szalad csupán a maga útján, soha meg nem torpan, épp így zajlaszt-e bennem örökké változón s változatlanul. Egy vers vékony hajtűjével próbállak egybefogni, a szerelemtől tanul meg az ember, ez a lelkes állat lemondani arról az illúzióról, hogy a dolgok megragadhatók lennének. Pedig semmi sem az. Körülbelül oda jutok hajcsatjaimmal, annyit érek el velük, mintha a tengert, csipesz segítségével szedegetném össze, vagy ha a lakásban talált hajszálakból heves izgalommal próbálnám, mi haszna módra rekonstruálni a hajzuhatagot, melybe ujjaim ménesét annyiszor már kicsaptam, kedvükre bókláztak ott. Még mindig nem tudom elmondani neked, hogy semmi sem fontosabb annál, mikor őszintén öntött ki azt, ami rólam s munkáimról áll össze benned. Nem puszta visszhang a szavad, gondosan natolod a frissen termett szókat, egyik kiállja tekintetett tüzét, másik ellobban, s én tanulok tőled magammá lenni. Meg annyi év, mennyi zsákutca öklent ki engem, mire lehetek végre valakivé, aki hasonlít rám. Akit te látsz, csak tisztán, s talán te is csak álmodó szemhíjad mögött, mikor kibontlak a sötétből felét fordulva, óvakodó ujjakkal, laza árnyikását kotorva félre, és megsemmisülhet köröttünk Pompei, te újra megszületsz a hamuból végre, s heverünk itt szerelmünk szobrai.